És ez is szágba. Ezt kiüttük, komám. Fú. Na ilyen még nem volt. Hatalmas nagy vaskos tükörponty. Hú, mekkora jó szág. Nagyon ritkán szoktam lelkendezni egy csali kapcsán, hiszen már nekem azért sok csodát nem tud mutatni egyetlen egy cég sem, vagy termék sem, de ez a csali, ez egyszerűen tényleg most csoda csali. Minden halunkat kivétel nélkül ezzel a soft pop-up boilival fogjuk. Legyen szó keszegről, legyen szó nagypontyról, kispontyról, mindegyik előszerettel fogyasztja. Horog tökéletesen akadt, szerelék hibátlanul teszi a dolgát, befordítja a szájába a horgot, nem menekül. Ez már közel van szerintem a 20 kilóhoz. Szerintem is. Nagyon súlyos vaskos hal. Vaskos fej, rövid bajuszszálak. És hatalmas pocak. Igen. Ígértem, hogy megmutatom azt a végszereléket, amelyet a dunai nagypontyhorgászatom során rendkívül eredményesen használtam a soft pop-up boilik felkínálása során. Ennek a végszereléknek az a lényege, hogy folyóvízi körülmények közepette garantáltan gubancmentesen lehet felkínálni, miközben az akadás is tökéletes. Nézzük lépésről lépésre haladva, hogyan kell ezt elkészíteni. Kezdem a horog megkötésével, pontosabban az arra elhelyezett hajszerelőke elkészítésével, amelyhez egy Korda Crank X 6-os méretű horgot használok. Ez egy 20-as Stone Braid fonott horogelőkét használok, nekem ez vált be. Kell ide kötni egy kisméretű végfület, miután átbújtattuk a horog fülén a zsinort. Ügyenik arra, hogy ez a végfül egészen kicsi legyen, amit kézzel legkisebbet meg tudunk kötni. Így. Ezt egy kötésrögzítővel még fixálom, meghúzgálom, hogy rögzüljön a kötés. Már itt a felesleges zsinórdarabot azt levágom. Tehát van egy kisméretű végfüllel ellátott hajszerelőke darabunk. A megkötésre váró hajszerelőke hossza 1, maximum 1,5 cm legyen. Ezt úgy fogom elérni, hogy körülbelül ebbe a pozícióba húzom a végfüllel ellátott zsinórdarabot, majd elkezdem tekerni. Addig, amíg az előbb említett hajszerelőke hossz meg nem marad. Egészen rátekerem a fonott zsinort a közepéig a horognak, és így kaptam meg a kívánt hosszúságot. Ezeket a meneteket a körmömmel egy kicsit tömörítem, majd visszafelé 1, 2, 3 menetet képezek még, majd ellentétes irányból visszabújtatom a zsinort. És ezt jól meghúzgálom, rögzítve a meneteket. Így. Kb. 2 cm-t ráhagyva ezt elvágom. Visszahajtom a horog mellé párhuzamosan, és jöhet a 20 librás Korda IQ fluorokarbon merev zsinór. Egy 10-15 cm-es darabot tekerek le belőle. Ezt a horog hátsó része felől átbújtatom a horog fülén, majd a fonott zsinort és a fluorokarbon előke zsinort párhuzamosan egymás mellé fogva elkezdem tekerni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 menetet képeztem. Ismét tömörítem a kötést. Elvágtam a zsinort, majd újfent a horog hátsó része felől átbújtatom a zsinort. És alaposan meghúzom. Ha kézerővel nem tudjuk ezt elég erősen meghúzni, akkor használjunk hozzá segédeszközt, és így alaposan a meneteket egymás mellé rendezgetve erősen húzzuk meg. Most a felesleges zsinórdarabokat kell eltávolítani, mind a fonott, mind pedig a fluorokarbon zsinór részből. Ez egyszer oké.
fluorokarbonból pedig itt vágom el. Na, a horog tulajdonképpen már megkötésre került, a kívánt lágy és finom mozgás biztosító fonott hajszellőkével. További 2 apró kiegészítőre van most szükségem, egy 0,6 mm átmérőjű krimpre, valamint egy nagyszemű forgóra. Ebből a krimből összesen 3 darab kell majd, de már is meglátjátok, hogy a másik 2 az hova kerül. Elsőként fel kell fűzni a zsinórdarabra a krimpet, majd jöhet a nagyszemű forgó, és fontos, hogy annak is ebbe a nagy karikájába fűzzétek bele a zsinort, ebbe könnyen bele lehet találni. Majd most a krimp másik szabadon lévő lyukába kell beledugni a zsinórdarabot, és mielőtt rögzíteném a krimpet, be kell állítani a nagyszemű forgó és a horog távolságát, ez maximum 3 cm legyen. A krimpet össze kell zárni, ez egy krimp fogóra van szükség, és abból is az SS vályadba, a legkisebb vályadba kell belehelyezni a krimpet. Ha ez megvan, akkor össze kell roppantani, tiszta erőből össze kell nyomni, amely rögzíti mindkét zsinórszálat. Felesleg levágandó, neheze már el is készült. A forgó másik felébe kell rögzíteni újfent a korda ájkú zsinort, de most hosszabb, a 30-40 cm-es darabra van szükségem, hiszen folyóvízen horgászom, ezért távolabb kell engedni a kosártól a horgot, mint mondjuk azt állóvízi körülmények közepette tennénk. A zsinór forgóba történő rögzítése az újfent krimppel történik. Ezt a krimpet is össze kell zárni. Fontos, hogy az SS, azaz a legkisebb méretű vájatot használjátok ehhez, ezzel lehet a legszorosabban összezárni biztonságosan a krimpet. Látjátok, milyen szépen összezárt. A zsinór másik végén képezek egy nagyméretű fület, amelyet szintén krimppel rögzítek. Ide kell a harmadik krimp. Mint mondtam, ennek a zsinórszálnak 30, maximum 40 cm legyen a hossza, de ennyi azért kell. A tapasztalat ezt mutatja. Itt ez a nagyméretű végfül, krimp újra összezárt, vagy a krimpfogó. A fluorokarbon zsinóroknak általában a hátrányok, hogy ilyen hurkásak, gubancosak maradnak, nem feszül, nem simul ki szépen az előke, nem tökéletes a pozíciója, de ezen nagyon könnyen lehet segíteni. Egy újabb segédeszköz, ami már képbe került, egy feszítő, ebbe belakasztom a horgot, a végfület azt a két ujjammal megfogom, és tiszta erőből meghúzom. Ez egyfajta szakító próba is, hogyha a krimpek valamelyike nem jól volt rögzítve, akkor most inkább ebben a pillanatban csúszson szét és szakadjon szét, mint a legnagyobb hal fárasztása közben. Ha ezt a húzóerőt kibírja, akkor horgászat során is garantáltan helyt fog állni. És miközben meghúzgáltam, egy érdekes dolog történik, a fluorokarbon zsinór teljes egészében kiegyenesedik, kisimul. Miért ragaszkodom ehhez a zsinórhoz? Egyrészt a vízben láthatatlan, másrészt a legellenállóbb, legstapabíróbb monofil zsinórfajta, garantáltan ellenáll a legkeményebb terepen, például ennek a kagylós terepnek a dörzsülő hatásainak is, illetve kellően merev, amely mindig jó pozícióban tartja a horogelőkénket, garantálva az áramló folyóvízben is a gubancmentességet. A főzsinórhoz, illetve az általam használt végszerelék csatlakoztatásához még szükségem van egy gumikúpra, amelyet kívánt méretre igazítok. Ezt egy fűzőtűre felfűzöm,
majd a kész horogelőke végfülét ebbe beleakasztom. A gumikúpot rácsúsztattam, és jöhet a már elkészített végszerelék végén található Quick Change gyorskapocsba való beleillesztése, majd a gumikúppal való lezárása. Itt van az a komplett végszerelék, amelyet a legutolsó Dunai nagypontyhorgászatom során rendkívül eredményesen használtam. Mint látható, itt nem egy klasszikus ólom vagy féderkosár található, hanem egy speciális kialakítású, zárt Alcatraz névre hallgató kosár, amelyek a lényege, hogy rendkívül lassan engedik tartalmát, sokáig benne marad a beletöltött etetőanyag, vagy paszta, vagy bármi, ami a később érkező halakat is megvárja. És mint látható, ez nincs felül megütköztetve. Nagyon fontos, hogy ha véletlenül akasztunk egy olyan halat, amely akadóba rohan, vagy bármilyen formában elszakítja a végszelékünket, akkor nem kell ezt a súlyos kosarat magával cipelnie, hiszen a főzsonor ez leválik, mert nincs megütköztetve. Ez a végszerelék, és annak minden eleme a Soft Pop-Up Boilikhoz van hangolva. Már is megmutatom, hogy hogyan kerül fel a hajszerelőkére, és a vízben hogyan viselkedik. Édes kukorica, mangó, ananász ebben a 3 ízesítésben kapható. Mindegyik rendkívül fogós, érdemes mindegyikkel próbálkozni. A csalizást rendkívül mértékben megkönnyíti az, hogy minden golyócskán van egy furat, egy lyuk, amely a teljes csalin áthatol. Látszik, hogy milyen könnyen fel tudtam fűzni a hajszálőkére. Így nem kell az aromás lében turkálni, és ez a lyuk nem csak a dobozból való kivételt segíti, hanem a hajszálőkére való felfűzést, majd az azon történő rögzítést is. Miután felfűztem, megfogom a hajszálőkét, kézbe veszek egy stoppert, belefűzöm, és kész. Rendkívül gyorsan lehet rögzíteni. Fontos, hogy V-alakú stoppert használjatok, amely meggátolja a csali kicsúszását, vagy amikor esetleg a halak csipegetik, akkor ne tudjon véletlenül se lecsúszni. Nincs szükség hosszabb hajszálőkére, nem kell távolabb elengedni a horogtól, így amikor rászív a hal, az akadás tökéletes. Ez egy nagy felhajtó erejű csali, a horoggal együtt könnyedén elemelni egyébként a teljes horogelőkét, ha nem lenne rajta ellensúlyként ez a nagyszemű forgó. Ez viszont pont megtartja, fenékre rögzíti és stabilizálja a csalit, illetve szabad mozgást biztosít neki minden irányban, anélkül, hogy összetekeredne, visszacsavarodna. Ez nagyon fontos a folyóvízi horgászat során. Emellett a végszelék mellett, emellett a csalizási mód mellett nyugodtan ülhetünk úgy a vízparton, hogy 100%-ban biztosak lehetünk abban, hogy a végszelékünk mindig tökéletes pozícióban van.